2000 évvel ezelőtt Róma volt az ókori világ első metropolisza. Akkoriban kevés település lakóinak száma haladta meg a 10 000-et, ám Rómában több mint 1 millióan éltek. Csaknem 1800 évet kellett várni arra, hogy a nyugati világ egy városa újra elérje ezt a népességet. Hogyan boldogulhattak a modern technológia, a közlekedés, a kommunikáció és az energiaipar vívmányai nélkül? Miként biztosítottak elegendő ételt és italt az itt élők számára? Hogyan oldották meg a lakhatásukat? Mivel sikerült fenntartani a rendet és a közbiztonságot? Vagyis hogyan tették működővé ezt a várost? Bemutatom, miként hagyta maga mögött Róma korának minden más nagyvárosát, és hogyan nézett szembe a mai metropoliszok kihívásaival. Mai utazásunk során láthatunk ókori lakótelepeket. Azt imádom ebben, hogy nem csupán régészeti lelet, hanem a velünk élő történelem. Hihetetlen infrastruktúrát. Pontosan a fórum alatt vagyunk. És büszke embereket. Ubidolor! Ibi végé lesz! Fantasztikus! Egy milliós nagyváros működtetése az ókorban elképesztően nehéz feladatot jelentett. Időszámításunk előtt 31-ben a későbbi Augustus császár lett Róma egyeduralkodója. Fő feladata az volt, hogy fenntartsa a békét a birodalom területén. Ha azonban kiderül, hogy nem képes a főváros vezetésére, akkor a birodaloméra még kevésbé. Épp ezért új szabályokat vezetett be a város működtetése érdekében. A történészek gyakran vitáznak arról, mennyi lakosa lehetett egyik vagy másik városnak. Honnan is tudhatnák? Valljuk be, a legtöbb esetben csak a hasukra ütnek. Az Augustus vezette Róma esetében azonban kézzelfogható bizonyítékunk van. Ez itt Augustus dicsőségfala. Az uralkodó a számok megszállottja volt, feljegyezte, hány győzelmet aratott, hány települést alapított, hány törvényt hozott. A lakosságot is előszeretettel számolgatta. Censum populit, azaz népszámlálást végeztetett. Ez persze a birodalom teljes népességére vonatkozott, de szerencsére Róma városának lakóit külön is megszámoltatta. Mivel ők kiváltságos helyzetben voltak, rendszeres időközönként pénzt adományozott nekik. Itt azt írja, egyetlen esetben sem adtam 250 000 főnél kevesebbnek, és előfordult olyan is, amikor 320 000-en részesültek a kegyben. Közel 3 milliónyi ember, és itt csupán a felnőtt férfi polgárokról beszélünk. Mi a helyzet a nőkkel, a gyerekekkel, a rabszolgákkal, a bevándorlókkal? Nyilvánvaló, hogy ezt a számot jócskán fel kell szorozni. A szakértők 1 millió körülire teszik a lakók számát, de szerintem ez az abszolút minimum. A valós adat inkább 1,5 millió felé járhatott, és ez döbbenetesen nagy szám az ókori viszonyok tekintetében. Róma előtt is léteztek virágzó fővárosok. Miként érhették el itt mindazt, amit másutt nem sikerült? A kézenfekvő versenytárs Athén lenne, hisz Róma ugyanabban a korban indult fejlődésnek. Mindkét várost egy közös eszme, a polgárság kiteljesedése jellemezte. SPQR. Senatus Populusque Romanus, azaz a római szenátus és a nép. Ezek a betűk hirdették a polgárság, azaz Róma lakóinak hatalmát. Az ókori világban ez a rövidítés a néphatalom és a polgári büszkeség jelképévé vált. A reneszánszkorban újra felfedezték, amikor Róma független várossá vált.
A hagyomány mind a mai napig él. Ez a négy betű jelzi, hogy a várost a polgárok irányítják, a polgárok érdekében. Az ókori Róma lakosainak száma egyre nőtt, így a városvezetés e fajta módszere már nem volt kellően hatékony. Időszámításunk előtti 753-as alapításakor és a következő mintegy 5 évszázad során Róma városállamként létezett, épp úgy, mint a több száz polisz a görög birodalom területén. A poliszokat a politáj, vagyis az ott lakó polgárok irányították. Rómában ők voltak a civész, a polgárság pedig a civitász. És ahogy a politika és minden hozzá kapcsolódó kifejezés görög eredetre vezethető vissza, a latin nyelvből származik a city, a civil, sőt a civilizált szó is. Rómát tehát a civész, azaz a polgárok vezették, akik a fórumon, a központi tágas téren gyűltek össze. Időszámításunk előtt 200-ra azonban a város terjeszkedése felgyorsult. Amint birodalom már fejlődött, mind nehezebb lett városállamként irányítani. Hogy rövidre fogjam, a megoldást egy újfajta katonai hatalom, a császár személye jelentette. A császárok palotát emeltek maguknak a Palatinuson, és onnan uralkodtak Róma felett. Ám erre nem lettek volna képesek a polgárság nélkül, rájuk kellett támaszkodniuk. A császárok egyik fő célja az volt, hogy fenntartsák a lakosság elégedettségét. Hogyan láthatták el őket elegendő élelemmel? Miként biztosíthatták a hozzáférést az ivóvízhez? Hogyan szavatolták a rendet és a biztonságot? Itt jóval könnyebb válaszokat kapni, mint Athén esetében, mivel a római infrastruktúra jelentős része mindmáig fennmaradt. Az ókori görög főváros térképét nem ismerjük. Ám ezzel szemben egy különleges lelet rávilágít arra, miként tervezték Rómát oly módon, hogy képes legyen befogadni a hatalmas, egyre növekvő lakosságot. Ez az óriási fal ma a Szent Kozma és Damján tiszteletére emelt templom külső falát képezi. Az ókorban egy gigantikus birodalmi épület belső oldala felé nézett, és egy egészen fantasztikus térképet helyeztek el rajta Róma városáról. Nagy márványlapokra rajzolták, az ezek rögzítésére szolgáló mélyedések még ma is látszanak. A térkép az egész falat beborította. Róma igen részletes térképe függött itt. Sajnos a márványtáblák az idők során súlyosan megrongálódtak, széttörtek. A teljes kép alig egy tizedét sikerült megtalálni. Ám ez is elég ahhoz, hogy rekonstruálhassuk az ókori Róma utcáinak elrendezését. Az ebből leszűrhető egyik izgalmas megállapítás, hogy az akkori úthálózat rengeteg helyen pontosan megegyezik a napjainkban látható és használt utakkal. A modern kori Via Cavour 6-7 méterrel van a régi utcaszint felett. Ez itt a Sabura, ami az ókori Rómában a nyomornegyed szerepét töltötte be. Ha így is volt, ez itt már a Via Urbana, mely tökéletesen követi az egykori Vicus Patricius útvonalát. Márpedig ez az egyik legelőkelőbb utcának számított az egész városban. A térkép fennmaradt darabkái már 1562-ben előkerültek. Négy évszázaddal később a szakértők még mindig azon tanakodnak, pontosan hová is kerüljenek a hatalmas kirakós játék elemei. Ezen a területen egy nagy út, a Via delle Zoccolette segít abban, hogy megtaláljuk a töredékek helyét. A hosszú, ívesen hajló út a Tiberis folyó vonalát követi. A márvány darabkákon is találtak egy kanyarodó utat, amely pontosan illeszkedik a jelenlegi utcaképhez.
Ezáltal egy csaknem 5 kilométer hosszú és 3 kilométer széles szakaszt sikerült beazonosítani, melyen több ma is létező tereptárgy tűnik fel. Napjainkban a hatóságok jóval alaposabban felügyelik az utcákat és más közterületeket, ám még mindig komoly gondokat okoz a sűrűn lakott városok működtetése. Elég, ha csak a közlekedési káoszra gondolunk. Akad egy terület, ahol 2000 éves lemaradást sikerült bepótolni. Erről Róma jelenlegi polgármestere beszél, aki nemrég elérte, hogy a Kolosseum környékét autómentes övezetté nyilvánítsák. A műemlék már teljesen megfeketedett a légszennyezés miatt. Körülbelül 25 millió euróba került a megtisztítása. Most ugyanolyan pompájukban láthatók a kövek, ahogy 2000 évvel ezelőtt. Az a legérdekesebb, hogy már az ókori Rómában is hasonló gondokkal küszködtek. Julius Cézár lezáratta a fórumot a járművek elől. Pontosan így volt. Most akkor ön lenne az új Julius Cézár? Nem. Róma az ókorban is épp oly zsúfolt nagyváros volt, mint ma. Ennek hatása nem csupán a közlekedésen volt érzékelhető, hanem az élet minden területén. Ott volt a fórum, a piaczák és az üzletek, no meg persze a lakóházak is. A régi rómaiak mindennapi életének kérdéseit Cambridge-i kollégám Tiziana D'Angelo segítségével tisztázzuk. Mussolini-nek köszönhetjük ezeket a szép, tágas tereket. Vonatok és buszok hiányában a nép a városközpontba tömörült. A milliónyi ember lakhatását úgy oldották meg, hogy egyre magasabb házakat építettek. Íme egy ókori lakóház, az Insula. Elképesztő, hogy a mai talajszint alatt még további két emeletet találni. Ehhez add hozzá a felfelé nyúló hármat. Igen, ez egy ókori, ötemeletes római lakóépület volt. 2000 éves. Remek példája annak, hogyan szállásolhatsz el sokakat a város szívében. Nem igaz? Egy ekkora ház hozzávetőlegesen 200 embernek adott otthont. Több ezer ilyen épület állt a városban, lakhelyéül szolgálva Róma egyre gyarapodó népességének. Azt imádom ebben, hogy nem csupán régészeti lelet, hanem a velünk élő történelem. Ebben a házban egészen 1932-ig laktak. Az Insulákat általában sötét, nyomorúságos lyukakként említik. Ám valóban ilyenek voltak? Úgy tűnik, ez a lakás egyik szobája. Igen, és elég sok van belőle. Négyet látok egy sorban. Szóval négy. Mindez öt emeleten ugyanígy. Ekkora volt egy szabványméretű lakás. Nem is olyan élhetetlen a mérete, igaz? Nem kicsi, sőt, inkább tágas. Lássuk csak, úgy 4 méter szer 9 lehet, az 36 négyzetméter. Sokkal nagyobb, mint a mai átlagos lakás. Sokan úgy képzelik, a rómaiak inségesen éltek ezekben a házakban, parányi odukban húzták meg magukat. A padlót szenny borította, a falak csupaszak voltak. Így nézett ki az élet az ókori lakóházakban? Nos, szükség lesz a képzelőerődre. Semmi okot nem látok arra, hogy miért ne díszítették volna ki a falakat és a mennyezetet a ház építésekor. Ha felnézel, még most is látni a vakolat maradványait. Feltehetően a plafon és a falak is szép vakolatot kaptak. De ha ez nem lenne elég, még folytathatom. Elég igényes vevőjelölt vagyok. Beszélhetünk a további szépítgetésről. Ott van például a hátulsó főfal. Ezt a második században lefesthették az akkoriban oly divatos vörös és sárga színekkel. Mi legyen a padlóval? Először is feltakarítjuk. Aztán rakhatunk rá olyasmit, amit a folyosón is láttál. Ez az úgynevezett opus picatum, a halszálka mintás kövezet. Egyrészt rendkívül strapabíró, másrészt jól néz ki. Oké, tegyük fel, hogy beköltözöm, és azt mondom a házi úrnak, bocs, de nem tetszik nekem ez a padló. Szeretnék valami rendes mozaikot a lakásomba. Nem messze innen erre is akadt példa.
Kívülről modern épületnek látszik. Ez egy gyerekkönyvtár. Elképesztő, csodálatos. Te jó ég, ez meg micsoda itt? Elég komoly római téglafal. Igen, a hagyományos. Akárcsak bárhol másutt, Rómában is folyton változtak a házak, minden tulajdonos a saját ízlése szerint alakította őket. Nézd a mozaikokat! Igen, beleszédülök, ha nézem. Mintha valaki nagy strucc tojásokat próbálna egymásra rakva egyensúlyban tartani, de épp kezdenek szétgurulni. Az időszámításunk szerinti második században kimondottan divatosnak számított az ilyesmi. Fekete-fehér mozaiklapokból készült, és igazad van, a mintázat nem épp mestermunka. Ez abból is látszik, hogy a lapocskák elég nagyok, több mint egy centiméteresek. De egy ekkora munka akkor is sok időt vett igénybe, és a készítőit busásan megfizették, naponta 60-65 denárt kaptak. Az rengeteg. Több, mint a légionárius fizetés. De kiváló lett a padló. Annak, aki meg tudta fizetni. De rajtuk kívül még vízvezetékszerelő is kellett. Mindenképp. Szeretnék folyóvizet a lakásomba, ha megoldható. És láss csodát. Igen. Itt egy csővezeték. Ezek szerint legalább a lakások egy részében volt vezetékes víz. Döbbenetes, hogy az első században már léteztek olyan római lakások, melyekben közvetlenül elérhető volt a tiszta víz. A világ számos pontján mindez a mai napig nem számít természetesnek. Egy nagyváros lakóinak egészségi állapotát elsősorban a tiszta víz határozza meg. Víz kell az iváshoz, a mosdáshoz. Róma egyik jellegzetessége, hogy lépten nyomon friss vizet nyújtó szökőkutakba botlunk. Ez a reneszánsz pápák érdeme, akik rengeteg olyan szökőkutat létesítettek, mint ez itt, a Palazzo Farnese közelében. Az építmény azért is különleges, mert Caracalla ókori fürdőjének egy darabjából készült. Azért hozták ide, hogy szökőkutat varázsoljanak belőle, de már az ókori rómaiak is felismerték a tiszta, friss víz fontosságát, ezért óriási mennyiségben szállították a városba. Közismert tény, hogy a rómaiak rengeteg fürdőt működtettek, ám ne feledjük, a legfontosabb mégis az volt, hogy ivóvízzel lássák el a lakosságot. Ez egyáltalán nem volt egyszerű feladat. Az egész ókori világ talán legnagyobb infrastruktúrális fejlesztését jelentette. Róma lakosságának növekedését talán a vízvezetékek építése szemléltette a leglátványosabban. Az elsőt még időszámításunk előtt 312-ben emelték, majd sorra következtek az újabbak, míg végül 11 vezeték látta el vízzel a fővárost. A délre eső területekről érkezett a víz, ám a legközelebb eső Albano hegy vulkanikus kőzete nem szolgáltatott jó ivóvizet. Távolabbról a mészköves Apenninekből kellett elhozniuk. Ez pedig azt jelentette, hogy minden technológiai tudásukat bevetve iszonyú hosszú vezetéket kellett létrehozniuk. Ez a vonal, melyet Claudius császár építetett, 72 kilométer hosszú. Döbbenetes mérnöki teljesítmény, hogy ilyen hosszan képesek voltak elvezetni a vizet, pumpák nélkül. A vezetéknek folyamatosan enyheszögben kellett lejtenie, és ehhez viaduktokat építettek a völgyek fölé, vagy hegyeket fúrtak át. De mindez nem csupán a mérnöki munka, hanem a szervezés diadala is volt. Rendelkezésünkre áll egy Frontinus nevű alak értekezése. Ez a Frontinus római tábornok volt, történetesen ő hódította meg Wales területét. A barbárok elnáspángolása után hazatért és megszervezte a vízvezeték építését. Roppant precíz ember lévén részletes feljegyzést készített minden vízvezetékről. Leírta a pontos hosszukat, hogy mennyi vizet szállítanak, hány ember szükséges a karbantartásukhoz, és így tovább. Ebből is kiviláglik az az elképesztő adminisztratív gépezet, mely ahhoz kellett, hogy Róma lakói friss vízhez jussanak. A birodalom bukása után az 5. században a vízvezetékeket sorsukra hagyták.
A reneszánsz kor pápái megpróbálták újjáépíteni őket, de 1000 év elteltével sem tudták felvenni a versenyt korai elődeikkel. Az Aqua Marcia fantasztikus építészeti remekmű, egészen magas szintű. Ez pedig az Aqua Felice, egy betoncső. Ennyi telt a pápák erőfeszítéseiből. Itt is a neve. Külön rávésték a kis márványtáblára, annyira büszkék voltak rá. De meg sem közelítették az ókori vezeték színvonalát. Csak a régi vízvezetékrendszer felélesztése tette lehetővé, hogy a reneszánsz Rómát ellepjék a látványos szökőkutak. A Campo de Fiore délelőttönként nyüzsgővirág és zöldséges piac, esténként pedig mindenki ide látogat el egy italra. Az ókorban itt állt a nagy Pompei színháza. Ez tökéletesen kivehető a térkép fennmaradt töredékeiből. És még valami fontos számomra ezen a helyen. Itt áll Róma legjobb szalámi üzlete. Pont oda tartok. Az uralkodók fontos feladata volt az élelem biztosítása a lakosság számára. Augustus idején 4 millió polgár kapott ingyen gabonát. A későbbi császárok még többet adtak, például olajat osztogattak. 270-ben Aurelianus császár, aki a nagy falat építette Róma köré, sertés hússal toldotta meg a fejadagot. Havonta csak nem 2,5 kiló hús járt mindenkinek. Egy év alatt összesen 1300 tonna sertés húst osztottak szét a császár költségére. Az ókori Róma tel is tele volt a Soari néven ismert mészárosokkal. Ez a hagyomány mindmáig megmaradt. Ó, micsoda illatok a levegőben! Andrea, buonasera! A régi rómaiak imádták a virslit és a kolbászt. És én is. Rómában élve gyakran tértem be ide, és Benedettónál mindig találtam valami finomságot. Ha jól tudom, ez egy nagyon régi üzlet. Még az ókorban, a császárok idejében alapították. Igaz? Igen, mi vagyunk a leszármazottak. Ha így van, akkor kérem a 2,5 kiló húsomat. Igen, már is összekészítem az adagot. Ez volt egy havi kvóta? Na jó, önnek egy heti lesz. Csak nekem, igaz? Fel is szedtem pár kilót az évek során. Nagyon örültem, hogy láttam. Viszlát! Úgy szintén. Már itt is a római polgárok fejadagja. Ciao, Andrea! Alig 5 percnyi sétával elérünk a márvány térkép egyik kiemelt pontjára, az ősi város folyómenti dokjaihoz. Itt álltak a raktárak, az üzletek és a magánépületek is, épp úgy, ahogyan ma. A modern lakó- és irodaházak, vagy akár ez az étterem, gyakran az ókori romokra épültek. Jó estét! Köszöntöm Önöket az Osztéria Románában. Á, Roberto! Isten hozta. Nagyon örvendek. Mit hozott nekem? Egy kis prosecco. Prosecco? Fantasztikus! Ha nem tévedek, az ókori rómaiak számos nyomát lelhetjük fel ebben az utcában. Ez így igaz. Itt is? Rengeteg szép emléket mutathatok odalent. Tényleg gyönyörűek. Érdemes megnézni.
Erre számítottam. Bárhol is járok ezen a környéken, előkerül valami ókori maradvány. Most merre? Lefelé megyünk. Az étterem 6 méterrel az egykori talajszint fölé épült. Ki tudja, milyen kincseket rejt a mély? Ezt reméltem, egy kis ajtó, ami a pincébe vezet. Nézze, az eredeti padló. Mi van itt? Mindjárt mutatok mindent. Érzem a dohos szagot. Ez az antik világ levegője, csodálatos. Te jó ég, ott lenn látok valamit. Az egy szörnyeteg, vagy inkább egy ló? Lehet, hogy egy lovat ábrázol. Ez egy hippokampusz, és ott van még valaki. Egy nimfa lovagol meg egy csikóhalat. Bámulatos. Szavamra, ez a mozaik jobb állapotban van, mint amilyet kiállításokon látni. Ez csak a felső szint. Alatta még további 3 emelet található. Ez a negyedik. Fantasztikus. Azt mondja, hogy ez messze nem minden, mert ez alatt még 3 emelet húzódik. Hát igen, ez Róma, főleg a belvárosi területeken. Bárhol kezdünk ásni, ókori nyomokra bukkanunk, több szinten is. Róma hatalmas méreteket öltött. Még 2000 év sem volt elegendő ahhoz, hogy a föld alá söpörje. Ahol most állok, az nem más, mint egy gigantikus szemét domb méghozzá az ókorból. Több mint 50 méterrel emelkedik a mai talajszint fölé. Ahogy körülnézek, nincs olyan háztető, amely megközelítené ezt a szintet. Ha körbe akarnánk járni, több mint 1 kilométer gyalogolnánk, vagyis nagyjából 6 modern háztömb férne el a területén. És ez nem akármilyen hulladék. Egyfajta szemetet hordtak ide, érdemes közelebbről is szemügyre venni. Szinte kizárólag ilyen törmelék alkotja, ami nem más, mint az amforák alkotó eleme, a terakotta cserép. A becslések szerint ezt a dombot 50 millió amfora hozta létre. Elég sok mindent tudunk a római amforákról, jellegzetes anyagukról. Számtalan különböző méretben és alakban készítették őket a földközi térség minden szegletében. A régészek hosszasan tanulmányozták őket. Ez például az egyik alja, de nézzük inkább ezt. Egy amfora pereme, és ebből képet kaphatunk a méretéről is. Vagy keressünk egy fület. Itt van mindjárt ez. A régészek kutatásai alapján ezek az edények mind Spanyolország déli részéről, Bétikából származnak, és egytől egyig olívaolajjal voltak megtöltve. Vajon mire kellett ilyen óriási mennyiségben az olaj? Végül is nem tömhették tele magukat folyton salátával. Nos, az olajat nem csupán főzéshez, hanem világításhoz is használták. Elektromos áram hiány olajmécseseket és lámpákat használtak. Ezekbe töltötték az olívaolajat. És a mosdásnál is jól jött. Szappan sem volt. A testüket olajjal kenték be, majd ledörgölték. Hát ezért volt szükségük ilyen rengeteg olajra. A szemétdomb a Tiberis folyó egyik kanyarulata mellett terül el. Innen könnyen el is lehet jutni a partig. Ott húzódik a fasor mögött, és szépen megkerül minket. Az alattunk elterülő vidék tel is tele volt raktárakkal, még arra is álltak. Az olívaolajos amforák minden bizonnyal Galba raktárából kerültek ide. Az épületnek Róma ókori térképén is nyoma van. A Tiberis ugyanúgy keresztül folyik a főváros szívén, ahogy az ókorban tette. Ám óriási különbség van a folyó akkori és mostani szerepe között.
A Tiberiszt ma magas kőgátak közé szorították. Ezeket a 19. század végén emelték, hogy megóvják a várost az áradásoktól. Az antik világban nem létezett ilyen kiépített partszakasz, és az árvizek komoly pusztítást végeztek. Az ókorban ezen a partszakaszon csak úgy nyüzsögtek a hajók, óriási volt a forgalom. Ma már egyetlen árvahajót sem látni a Tiberiszen, ám akkor százával jöttek. Szállították a gabonát, bort, olajat és luxus termékeket. Minden áru a part mentén sorakozó raktárak valamelyikébe került. Rómának 1 millió lakost kellett mozgatnia, ezért a Tiberisz csupán a kiterjedt közlekedési hálózat egyik elemeként szolgált. Róma egyre növekedett, így aztán kereskedelmi központokat kellett létesíteni a főváros felé tartó áruk megfelelő elosztása és továbbítása érdekében. Az egyik ilyen hely, ahol képet kaphatunk a római kereskedelem méreteiről és komplexitásáról, Ostia közelében található. Ez egy elképesztően nagy piactér, fedett utcácskákkal és a hátsó soron húzódó irodasorral. A hajón érkező termékek itt cseréltek gazdát. A könnyebb eligazodás érdekében jelekkel hirdették magukat. Ez itt például a Nílust és torkolat vidékét ábrázolja. Egyiptom és Alexandria a birodalom legfontosabb kereskedelmi partnerei közé tartozott. Íme egy szép kép arról, miként zajlott az üzletkötés. A nagy hajó befut a kikötőbe, majd ez a vállas legény felkapja az amforát, és átrakodja egy kisebb hajóra, amely képes felúszni a folyón egészen Róma városáig. Itt pedig egy másik kép a világító tornyot ábrázolja. Amikor valaki átkelt a földközi tengeren, és megpillantotta a világító torony fényét, már tudta, hogy megérkezett. A hajók mellett delfineket is ábrázoltak. Itt pedig azt látjuk, ahonnan az áru érkezett. Ők a tengerészek, a navikulári, ők pedig az üzletemberek, a Negotiantes Caralisból, ami a mai Cagliari, Szardínián. Ne felejtjük, ez egy összetett folyamat volt. Részt vett benne a hajó tulajdonosa, az alkut lefolytató kereskedő, és még sokan mások. Rengeteg pénzről volt szó, amit megszerezhettek, de el is veszíthettek. Elképzelhető, milyen volt ez a hely, amikor százával üzleteltek itt a kereskedők. A dolog érdekessége, hogy ők mind magánzók voltak. Az állam érdekében cselekedtek, azért vásároltak, mert Rómának szüksége volt a gabonára, de közben a saját zsebükre dolgoztak. És már is itt a következő. Hát nem csodálatos? Az elefánt egyértelműen azt jelzi, hogy Észak-Afrikában járunk. Itt a líbiai Sabratból üzleteltek. Afrika északi partvidék látta el Rómát gabonafélékkel és egyéb árukkal is. Minden üzletkötés itt zajlott. A kereskedők itt szedhették össze a vagyonukat. Ostia olyan pezsgő központtá vált, hogy saját lábán is megállt településként. Az épületeken, a díszítéseken még ma is jól látni a fényűző gazdagság nyomait. Az első századra Róma olyan kiterjedt kereskedelmet folytatott a világ számos városával, hogy Ostia nem bírta a terhelést. Valamerre bővíteni, terjeszkedni kellett. Ostiától 3 kilométerre gigantikus infrastruktúrális fejlesztésbe fogtak, hogy kielégítsék a város igényeit. Ma Róma egyik legfontosabb közlekedési csomópontja áll ezen a helyen. A római Fiumicino repülőtér tőszomszédságában vagyunk. A gépek percenként húznak el alacsonyan a levegőben. Néha a saját hangomat sem hallom. Itt található az ókori Róma egyik legkevésbé ismert, ám legfontosabb építménye. A római nagy kikötő, melyet egyszerűen csak Portos, azaz a kikötő néven ismertek.
Róma közelében nem volt természetes kikötő. A Tiberis kifut a tengerig, nincs öböl a torkolatánál. Aténra gondolva azonnal beugrik Pireusz a természetes kikötő. Rómának mesterséges úton kellett létrehoznia egyet, leküzdve a terepi akadályokat. Claudius császárnak óriási erőforrásokat kellett megmozgatnia. Ezek az oszlopok kifejezetten jellemzőek Claudius korára. A császár kiemelt szerepet szánt az infrastruktúra fejlesztésének. Épületei nem a szépséget, hanem a praktikumot tükrözték. Ő hozta létre a hatalmas mesterséges kikötőt is a Tiberis torkolatánál. A kikötő mellé egy sor épületet és raktárt is felhúztak. A munkálatok méretét érzékelendő, felkerestem régi barátomat, Simon Keight, aki érdekes felfedezést tett. Ahó, Simon, látom, elfoglalt vagy. Van munka, az biztos. Jó nagy gödröt ástál ezen a szép helyen. Amit Simon kiásott, az csupán apró eleme a kiterjedt épülethálózatnak. Az ásatási árokból a hatalmas komplexum egyetlen épületének töredéke került elő. Ez a kiöblösödés majdnem 60 méter hosszan húzódott, ami azt jelenti, hogy három ilyen épület állt szorosan egymás mellett. Messze elnyúlt arra felé. És 12 méter széles volt. A magassága? Mit gondolsz? Ez az épület egészen 18 méter magasra nőtt, ami nagyjából az a szín, ott fent. A fák koronája? Igen, komoly építmény volt, és annak is szánták, egyfajta erőfitoktatás volt, hogy mi rómaiak erre is képesek vagyunk. Olyan látványt alkottak, amely kifejezte a birodalom erejét, és emellett rendkívül praktikus is volt egyben. Amit itt látunk, az csupán egy móló rakodó területének egyharmada. Képzeljük el, hogy a 18 méter magas épület milyen parányi alkotó része lehetett az 500 hajó befogadására alkalmas komplexumnak. Így már némi támpontot kaphatunk az itt lezajlott építkezés valódi méreteiről. A teljes terület csaknem 350 hektárt foglal el, melynek egy része ma Sforza Cesarini herceg tulajdonában van. A herceg szorosan kötődik az ókori Róma örökségéhez. Mennyire fontos önnek az antikkori emlékek megőrzése? Conservare l'antichità romana. Nagyon is fontos. A történelem iránti érzékenységet és a múlttal való együttérés jelentőségét születésemtől fogva nevelték belém. Mondhatni, hogy ezzel együtt nőttem fel. Saját feladatomnak érzem a múlt értékeinek megóvását és fenntartását. Igen, ez kifejezett szándékom, és erősen kötődöm az ilyen emlékekhez. Claudius azért építette a portuszt, mert Ostia túl kicsi lett a főváros számára. A kereskedelem azonban olyan mértékben növekedett, hogy a második században Trajanus újabb bővítésre kényszerült. Egy 32 hektáros medencét alakítottak ki ekkor. A feljegyzések megemlítik, hogy 6 szög alakot formáltak, hogy a lehető legtöbb hajó kikötését biztosítsák. Ide lentről mindezt kevéssé lehet átlátni. Csak egy módon győződhetünk meg róla. Hű, fantasztikus! Pont így gondoltam. Ez gyönyörű, teljesen tisztán látszik. 500 méter magasból szépen kirajzolódik előttünk Trajanus 6 szögletű kikötője. Szerencsénkre Claudius császár egy feljegyzést is hagyott hátra ezen az emléktáblán, melyen kifejti, milyen céllal alkotta meg a nagy kikötőt. Mint minden hasonló szöveg, ez is az uralkodó nevével kezdődik. Tiberius Claudius Drusus Caesar fia, majd itt egy egész rakás titulus következik jó néhány soron át. Ezután jön az érdemi rész. Csatornákat ásattam a Tiberis felől, hogy elősegítsem a kikötő építését. Ezáltal, ahogy itt fogalmaz, a folyóvize a tengerbe távozott, megmentve a város népét az árvíz pusztításától.
Ebből is látszik, hogy rendszerben gondolkodott. A mérnökök munkája nyomán nem csupán a kikötő jött létre. Ezt a csatornák révén össze is kötötte a várossal, ráadásul a csatornák elvezették a vizet, megszűnt az árvízveszély. Íme az egyik csatorna, melyet Fiumicino, azaz kisfolyó néven ismernek. A repülőtér is innen kapta a nevét. Noha Claudius császár korában építették, mindmáig tökéletesen ellátja a feladatát. A rómaiak azonban már 400 évvel a csatornák elkészülte előtt felismerték a víz elvezetésének fontosságát. A lépés, mely lehetővé tette, hogy Róma elszigetelt falvak csoportjából egyetlen nagyvárossá olvadjon össze, a nagy csatorna rendszer, a Cloaca Maxima megépítése volt. A települések eredetileg a dombok tetején, a Palatinuson, a Kapitóliumon alakultak ki. Köztük egy hatalmas mocsár húzódott, a folyóvize mindent elborított, két falu között csónakkal közlekedtek. Róma egyik első királya, ha úgy tetszik, zsarnoka, Tarquinius volt az, aki létrehozta a Cloaca Maximát, a nagy vízelvezető csatornát. Így szabadultak meg a mocsártól, a völgy száraz területté vált, és itt alakult ki a fórum, mely a város szívévé vált. A Cloaca Maxima azonban más célt is szolgált. Fokozatosan egyre több mindent zúdítottak le rajta, és így szép lassan átvette a szennyvíz csatorna szerepét is. Hogy is van ez? A mindenit. Van ennek másik ujja is? Oké, megtaláltam. Ez eléggé szűk. Így már nem fog befolyni a trutyi. A Cloaca több mint másfél kilométer hosszan húzódik észak-déli irányban, átmenetet képezve az ókori és a modern csatorna rendszer között. A görög író Strabón azt állította, a járat elég széles ahhoz, hogy egy szénával megrakott szekér áthaladjon rajta. A Cloacát vizsgáló régész csapat vezetője dr. Luca Antonioli kíséretében ereszkedem a mélybe. Domitianus császár. Bizony, Domitianus. Pontosan a fórum alatt vagyunk? Igen, Nerva fóruma alatt. A falak téglából készültek? Egy részük tufából, a másik része téglából állt össze, és a boltíveket cementtel öntötték ki. Valóban, látni a fa tartó kereteket, amik közé a cementet öntötték. Elképesztő, hogy az ókori Rómában időszámításunk szerint 100 körül készített cement ma is tökéletesen ellátja a feladatát. A város szennyvize ma is itt folyik el, és semmiféle javítást nem igényel. Döbbenetes, hogy a Cloaca Maxima fennmaradt, miközben az ókori város a felszínen romba dőlt. Amint Róma régi dicsősége megfakult és a fórum helyén is lakóházak épültek, a csatorna is a feledés homályába merült. A Cloaca használhatatlanná vált, teljesen eltömítette a belekerült szilárd anyag. A 16. században egy új csatornát építettek felette, lényegében ugyanazt a nyomvonalat követve. Ez elképesztő. Egyszerűen nem tudták, hogy lejjebb már létezik egy. Új csatornát hoztak létre, mert fogalmuk sem volt arról, hogy a mélyben már ott a másik. Csupán a 19. században, Róma fővárossá válása után fedezték fel újra az ókori csatorna rendszert, melyet használatba is vettek. A szennyvíz elvezetése a vízvezetékekhez hasonlóan azt a célt szolgálta, hogy megőrizzék az emberek egészségét a milliós nagyvárosban. Ám nem csupán a hétköznapi élet tartogatott kihívásokat. A temetkezés kérdése sem volt problémamentes. Ez a kis épület mintha csak egy parkőrtelep helye lenne, ám ennél jóval érdekesebb élményt tartogat. Az időszámításunk előtti második századtól fogva a hamvasztás mind népszerűbb temetkezési formává vált. Ez nem is csoda, hiszen mindenki helyszűkében volt.
Elárulom, ez az egyik kedvenc római síremlékem. Pomponius Hilas Columbariuma. Igen, ez ki volt írva, ahogy jöttünk lefelé a lépcsőn. Ő volt az egész sír tulajdonosa. Nem hinném. Természetesen nem. De itt egy gyönyörű mozaik az ő nevével és griffmadarakkal egy líra körül. Elragadó. Látszik, hogy ő az egyik utolsó azok közül, akiket ide temettek el. Az első minden bizonnyal ez a fickó lehetett. Jobban mondva ez a pár, mert itt a férj és a feleség is. És ők kapták a legelőkelőbb helyeket. Nem a lépcső mellett, hanem a főfalon, és jó nagy helyeket alakítottak ki az urnáiknak. Ráadásul biztos őt is kedves nejét látni ezeken a rajzokon. Nézd meg az anyagot is, alabástrom, ami akkoriban nagyon drága volt. Sokat fizettek érte. Nyilván ők rendelték meg az egészet a dekorációval együtt. Ők gondoskodtak a mennyezet díszítéséről is. Ugyanaz a stílus köszön vissza. Feltételezhetjük, hogy vagyonos emberekről volt szó, akik azonban nem tartoztak a római nemesség tagjai közé. A grandiózus, hivalkodó síremlékek állítását a római nemesek kezdték, ám az időszámításunk szerinti első évszázadra, vagyis amikor ez készült, már rengeteg ex-rabszolga is átvette ezt a szokást. Lássuk csak, ő itt Grannius Nestor. A Nestor a görög mitológiából származó név. Egy szabadszületésű férfi is kaphatta, noha ez nem valószínű. A felesége pedig Hadoné volt, ami a hedonizmushoz köthető. Az élvezetek asszonya. Na igen, ez tipikus és sokat mondó rabszolganév. Kimondotta a római módon ábrázoltatták magukat. Nézd, csak tógát visel, papírus tart a kezében. Minden bizonnyal azt a képet akarták sugározni magukról, hogy ők jó római polgárok. El akarták hitetni, hogy bekerültek a belső körökbe. Nézd csak, mi van itt. Pompásan használták a színeket, nem? Ez az úgynevezett egyiptomi kék. Az egyik legdrágább festékanyag, amit az ókori világban ismertek. Már ez is sok mindent elárul. Nézd meg a többi fedlapot. Ott vörös és sárga színeket látunk, ami sokkal gyakoribb és olcsóbb. Azokat az értékeket akarták tükrözni, amelyekkel életükben rendelkeztek. A hozzátartozók évente összegyűltek itt, hogy megemlékezzenek róluk, és ők azt akarták, hogy ez a kép maradjon meg bennük. Ebben a sírban több mint 100 halott maradványait helyezhették örök nyugalomra. A columbarium szó latin eredetű, jelentése galambdúc. Egy sűrűn lakott zsúfolt nagyvárosban éltek sok tízezer társukkal együtt. Arról nem is álmodhattak, hogy rendes méretű nagy sírjuk legyen. Épp ezért építettek ilyen közös kriptákat, ahová sok ember hamvai elfértek. Egy kicsit az inszulákra emlékeztet az egész. Egymásra halmozták őket. Igen, egy kicsit úgy érzem, mintha szardíniákként nyomorgatták volna össze az urnákat. Szorosan egymás mellett éltek a lakóházakban, és egymás mellett pihentek meg a columbariumok mélyén. A bevándorlók minden nagyvárosban fontos szerepet töltenek be. Szükség van rájuk a létszámuk, az olcsó munkaerő, a szaktudás miatt. A mai Rómában a főpályaudvar környéke tel is tele van migránsokkal. Bangladesiek, kínaiak, afrikaiak, románok, mindenféle náció. A modern Róma működésképtelenné válna nélkülük, és ez az ókorban sem volt másképp. A mai európai szabályozással ellentétben az ókorban nem korlátozták a bevándorlást, sőt, bizonyos értelemben kötelezővé tették. A rabszolgaság intézménye révén százezrével hurcolták az embereket a világ számos pontjáról Rómába. És rengetegen érkeztek önként, szabad akaratukból, abban bízva, hogy Rómában megtalálják a szerencséjüket. A város komoly vonzerővel rendelkezett. A tartományokban adót kellett fizetni, Rómában azonban nem. A polgárok ingyen élelmet, sőt, néha készpénzt is kaptak. Augustus császársága idején Róma lett a földkerekség legnagyobb munkáltatója. Olyan közszolgáltatások működtek, melyek elterjedésére 1800 évet kellett várni.
Döbbenetes módon hivatásos tűzoltóságuk is volt, mely 7000 főt számlált. Augustus elsősorban azzal védte meg Rómát a tűzpusztításától, hogy létrehozta a tűzoltóságot. Ez egy 7 kohorszból álló félkatonai szervezet volt. Ez itt az 5. kohorsz lajstroma. Mindegyik kohorsz 1000 főből állt. Ez a 7000 tűzoltó ügyelt Róma 14 kerületére, vagyis mindegyik kohorsz 2 egységre oszlott, és ezek egy-egy kerületet kaptak. Ez tehát az 5-ös számú kohorsz névtáblája, és természetesen a legfelül nagybetűkkel szereplő 3 név a legfontosabb. Gaius Julius Quintilianus a prefektus, majd Marcus Fernius Amentianus az alprefektus, és őket követi a tribunus, és itt látható a centúriók neve. A felirat érdekességét az adja, hogy mindegyikük nevénél a származási hely is szerepel. Azt hihetnénk, hogy egy ilyen feladatra helyieket válogattak ki, de nem így volt. Ez az úriember Bervából jött, ami Velence mellett található. Itt egy másik Szaváriából, Magyarországról. Aztán valaki a Bulgáriában fekvő Ratiária városából, megint más a szlovéniai Poetovióból, ő pedig Aquincumi, ami Budapestet jelölte. A túlnyomó többségük jóval Rómától keletre élt. És ez még nem minden. Ha megnézzük a tábla túlsó oldalát, ott szerepel az összes közkatona, a vigilek neve. Mind az 1000 parányi betűkkel oszlopokba szedve. Néró császár uralkodása alatt időszámításunk szerint 64-ben a vigileket próbára tette az egész városon végig söprő tűzvész. Katasztrofális helyzet volt. A császárt azzal vádolták, hogy miközben a város lángokban állt, ő hegedűn játszott. A tűz oka mindmáig vitatott, ám az egyértelmű, hogyan reagált a császár az esetre. A mai város talajszintje alatt járunk, egy modern mozikomplexum húzódik felettünk. Ennek építése során próbáltak további termeket kialakítani a mélyben, és ekkor állta útjukat egy igen nagy ókori építmény. Amit itt látunk, az 2 teljes városi ház egymás mellett. Mindegyik legalább 3-szintes lehetett. Mivel a rómaiak előszeretettel nyomták nevüket a téglákba, megtudhatjuk, hogy ezeket a házakat pont Néró császár uralkodásának idején emelték. Ami a lényeges itt, az a 2 ház közti fal kialakítása. Néró törvényt hozott arról, hogy tilos 2 háznak közös falat húzni. Nem lehetett egymáshoz illeszteni az épületeket, mindegyiknek külön falat kellett emelni. A nagy tűzvész idején a vigilek azt jelezték, hogy nincs elég víz, amivel a lángokat oldhatnák. Néró elrendelte, hogy minden inszulában olyan tározót kell létesíteni, mely elegendő vizet tartalmaz. Reformjai ellenére mindmáig él a gyújtogató Néró mítosza. A mai olasz tűzoltóság is a vigilektől kölcsönözte nevét, és tisztelettel adóznak az ősi hagyományok előtt. Ubi dolor! Ibi vigiles! A vigilek egy daliás csoportja. Itt a zászlóvivő is az élükön. Meglehetősen marconák, nem szívesen akasztanék bajszot velük. Ő lesz a centúrió. Nagyon örvendek, igazán remek kis csapat. Köszönöm. Elmagyarázná nekünk, milyen felszerelést használtak? Nos, az eszközök nem sokban különböztek a manapság használatostól. Elsősorban az épületek lebontásához vették igénybe őket. Hogy ezzel akadályozzák meg a tűz tovább terjedését? Pontosan, igen. Ehhez kalapácsot használtak, vagy ilyen római fejszét. Egy római fejsze. Elég komoly jószágnak tűnik, biztosan jól aprította a fát.
És mivel oltották el a tüzet? Ezt vetették be. Az úgynevezett centongyapjúból készült rongyféleség volt. Érzi, milyen durva anyag? Elképesztő. Egy gyapjúból összevart római pokróc a tűz elfojtására. Vízzel itatták át, vagy ecettel. Aztán ráterítették a lángokra. Szóval belemártották a vízbe és ecetbe is, mert az ecet közismerten gátolja az égést. A vizet amforákkal hordták ki a ciszternákból. El tudom képzelni, milyen nehéz lehetett eloltani egy tüzet, ha csak az amforákból löttyinthették rá a vizet. A vigileknek azonban volt egy titkos fegyverük, a szifon névre hallgató hidraulikus pumpa. Mutatom, hogy működik. Két dugattyúja van. Bevezették a vizet, a levegőt összesűrítették, ezzel nyomás alá került a benne lévő víz. Itt van tehát ez a két cső. Az egyik beszívja a vizet, aztán átkerül a dugattyúba. Ahogy befolyik a víz, a levegő azonnal nyomás alá helyezi. Amikor ide-oda mozgatjuk a kart, a víz nagy nyomással spriccel ki mindkét irányba. Bravissimo! Köszönöm. Van a csapatnak valamilyen csata kiáltása? Igen, ugyanaz, ami a 2000 évvel ezelőtti tűzoltóké is volt. Figyelem! Ahol a fájdalom, ott a vigilek! Fantasztikus! Nero vigiliai félkatonai szervezetet alkottak, ám városvédő feladatot láttak el. A többi hasonló intézmény tagjaival együtt 20 000-en vigyáztak arra, hogy Róma polgárai biztonságban élhessék mindennapjaikat. A közrend biztosításának feladata a mai Rómában is ugyanilyen fontos, csak épp az eszközök változtak. A vigilek helyett már zárt láncú tévérendszerek, térfigyelő kamerák pásztázzák az utcákat. Noha az ókorban nem létezett digitális térképalkotás, már akkor is felismerték, hogy a tervezés létfontosságú a város üzemeltetése kapcsán. A város régi térképén egyedüliként kiemelt lakóház, a város prefektusa Fabius Cílo otthona. Ő felelt Róma rendfenntartó erőinek munkájáért. Igen valószínűnek tűnik, hogy a térkép, mely segített feltárnunk az ókori város elrendezését, voltak éppen a rendőrfőnök irodájának falára volt kifüggesztve. Róma lakossága már Augustus uralkodása alatt elérte az 1 millió főt, és feltehetően ugyanezen a szinten maradt további 300-400 éven át. A népességben a birodalom bukásával egy időben tapasztalhattunk rohamos csökkenést. A 6. század közepén már alig 30 000 lakosa maradt, és a korábbi 1 milliós számot egyetlen európai város sem érte el a 19. század elejéig. Igen, erről a városról van szó. Talán nem véletlen, hogy London is egy világbirodalom fővárosa volt, és ezt fennen hirdette is magáról. Róma azonban akkor büszkélkedhetett 1 millió lakossal, amikor a világ népessége töredéke volt a mainak. Nem léteztek gépi erővel hajtott járművek, gáz vagy elektromos áram. Ma a gigantikus városok korát éljük, ám mindegyikük magában hordozza az ókori Róma szellemét.